Onnan a kispályáról küldte ide. Fölteszem a YouTube-ra. De mi? Meg. És mi lett a kispályáról? Szerintem most el is mentem. Árpibá, őt! Akik kidobtak, az ugyanolyan, mintha nem is futott volna. Ezt újra futhat. Ami kész van, az kész van. Jó van, Márpi bácsi, pörögjünk, mert... Hát pörög Márpi bácsi, látod. Az, figyeld, a Stokesot, hogy fut. Állj ide! Ence, aztán sprint, amikor elmegy a picsába a labda. Elmegy a labda, azt futni. Tudom, még Ütő, majd a Krisztián. Kiki, ha már vannak itt 5-6-an, akkor kéne egy nagyot ütnie, és akkor meg tudnak indulni. És figyelj, Ence, sprinteljél, minden húzzál be. És hana jut el. Picik tőkét, a kis lány. Aha, tiszta pötike. Nézzük, hogy most egymásnél. Ez az! Gyere ide, ide, gyere! De majd legközelebb a pályán belül fussam. Nem volt. Igen, a pályán belül. Csak úgy, hogy kire dobjanak. De jó, gyorsan kell majd. Gyere ide, ide maradj! Jaj, Nadi. Anya, menjél oda ahhoz a sárga hajuhoz. Krisztián, ha már 5-6-an lesznek, akkor is egy nagyot. Ez a definíció, sárga Menjél oda, hajú. ott van. Mi van, Pötyi, fussál már! Menjél oda. Majd nem tudsz ki. Erre a... Tagad. neki. Nagy felé a Pötyi, figyelj! Tagadt. Majd a pályán belül! Maradjon! Maradjatok ott! Ide leesett. Gyertek, fussatok! Menj már innen, hát nem igaz, a villám vágjon már meg! Veszed a Pötyit? Persze, de a kisasszony betévet ide. Ki jön nagyon? Most kell majd neki. Majd elküldöm a szarszarőgéstől. Maradjatok! Régen jobban ment! Geri, másik oldalra, Geri! Ott! Ne! Nem kapta ezt! Miért nem adod? Tőket, Geri, ne nyugodtan! Mit csinálsz, Pötyi? Tőket, nyugodtan! Tőket, Geri, tőket! Pötyi, fussál már, hadd rögjünk egy jót, tehát nem igaz, már nem tudsz futni. Fussál, Geri, nem tudja oda dobni! Mennyit bír ez? Egy órát még bír jóval. Geri, futál! Hajrá, csaják! Szema! Az nem foci! Röfi! Ez is csak focizni tudod. Röfi, az két bakkedes bazd meg. Ismered ő? Nem, most mutatom el. Ez mindig hülye volt. De jó fej volt, bírtam. Most már nem! Figyeld, dagad, hogy azt tudod. Megvan! A Stokes! Megvan, megvan. Jó, nagyon hosszú.